Sziasztok! A lelkitársaknak nézzük meg most a jelenlegi állapotát, hogy mi van velük, hogy milyen az ő kapcsolatuk. Leesett a mutató, vagyis ő, tehát hogy a lelkitárs az nem csak férfi és nő lehet, hanem mindenféle variációban. Lehet férfi, nő, és nem kifejezetten párkapcsolat, egy lelkitársi kapcsolódás, az lehet bármilyen baráti, munkatársi, szülő-gyermek viszony, de párkapcsolat is lehet, és a legtöbbször mondjuk, amit itt kirakok, az párkapcsolatra vonatkozik. Ezt nézzük meg most, hogy hogyan áll az ő kapcsolódásuk, mit lehet tudni arról, illetve megnézzük azt, hogy milyen háttér dolgokat lehet megtudni, mert az egésznek a megoldása mindig a háttérben van, és én igyekszem ebben támogatást nyújtani nektek, hogy erre rálásunk. Mielőtt hozzákezdek, elmondom azt, hogy a szerdai videóban, vagyis a február 4-i videóban mondom el részletesen, hogy február 9-én hétfőn este 6-tól lesz élő közvetítés, ahol a téma az elutasítástól való félelemnek az elengedése, és az egy 1,5-2 órás videó lesz, ahol ingyenesen, ahova regisztrálni kell, és a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, és a részleteket meg mint mondtam, a február 4-i videóban tudjátok megnézni. Annak a videónak a linkjét is beteszem ide alulra, úgyhogy gyertek, és álljunk neki, és akkor fogjunk abba bele, hogy jó legyen egy lelkitársi kapcsolat, vagy egy bármilyen kapcsolódásunk. No, akkor kérdés az, hogy mi a helyzet ezzel a kapcsolattal, mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolódásról, hogy vannak ők, milyen ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg róla, milyen ez a kapcsolat. Ez lehet, hogy amikor létrejött, akkor is már önmagában véve is egy nagyon újszerű és nagyon más kapcsolódás volt, mint amit korábban ismertetek. De az is lehet, hogy most készül éppen egy megújulásra, nem ilyen látványosan, nem ilyen nagyon nagy csilladrattával, hanem valahol ott a háttérben, mert most úgy látszik, hogy a felek, a pár tagjai nem teljesen vannak beszélő viszonyban, illetve lehet, hogy beszélő viszonyban vannak, de még nincs meg köztük a harmónia. Még nem egy irányba néznek, még lehet, hogy széthúzás van közöttük, és ez mutatkozik itt meg. Ami látszik az az, hogy a férfivel jelölt személy ő nagyon is az érzelmeire fókuszál, ami lehet ebben a kapcsolatban, de lehet egy más kapcsolatban lévő érzelem is. Na, megnézzük, még akkor mit jelent itt ez az érzelem? Hol van ez, és mit jelent itt az érzelem? Hát úgy látom, hogy őt azok a szokásai akadályozzák a saját érzései megélésében, illetve távolítják el őt magát a saját érzéseitől, amilyen szokásokat ő kialakított. És ez a szokás, ez lehet bármilyen napi rutin, de lehet ez a családi mindennapoknak a megélése az, ami őt megakadályozza abban, hogy ő az érzéseivel tudjon közelebbi viszonyba kerülni, mondjuk, és megakadályozhatja például az is, hogyha valakinek nagyon erős a vízöntőjegy például
a horoszkópjában, mert hogy ott van a Lilithje, a leszállóhold csomója, a aszcendense napja, de is sorolhatnám, milyen kombinációk jöhetnek még szóba, akkor bizony ott mindenképpen el kell mélyedni magunkban, hogy milyen érzelmi blokkjaink vannak, és akkor is, hogyha úgy gondoljuk, hogy nincsenek, bizony vannak. Csak mi nem tudjuk, hogy vannak. És ezt hosszas munka után lehet megérteni, hogy miért vannak ott. Megnézzük még itt a találkozást. Látogatásra kérek még, hogy miért van itt ez a látogatás az ő kapcsolatuknál. De mint mondtam, átalakuló félben van itt minden, és úgy látszik, mintha ők valahogy hátra szeretnék hagyni a múltat. Vagy azt, hogy ahogyan a régen találkoztak, ahogyan régen ők egymással viszonyultak a találkozások során, vagy pedig azt, hogy a gyakoriságot, de mindenképpen azt, ahogyan a múltban volt az ő találkozásuk, azt hátra akarják hagyni. Ugye, mint itt mondtam, itt az látszik, hogy megújuló félben van ez a kapcsolat, még akkor is, hogyha ezt pillanatnyilag semmilyen módon nem lehet érzékelni, vagy látni a fizikai szinten. Na, megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak ők egymásról. Kettőt kérnék szépen. És a kérdés az, hogy hogyan gondolkodnak egymásról itt a lelkitársak. Először 2 kérek arra, hogy a férfi hogyan gondolkodik a nőről, mit gondol róla, és a nő mit gondol a férfiről. Azt másik 2, nő mit gondol a férfiről. Láthatóan a férfi úgy gondolja, hogy a női lélektárs az egy nagyon, nem szeretem ezt a szót sem nagyon, hogy spirituális, de szóval, hogy ő nagyon mély lelki életet él, akkor így jobb. Igen, ez a jó kifejezés, ami hozzám közelebb áll. Tehát, hogy ő lelkileg nagyon mélyen éli meg az életét, és ezt nem rossz értelemben érzékelem itt. De nézzük akkor a pénzre, mit tudhatunk itt. És az állandóságra is. Ami még itt közben jött, hogy még akár az Isten hitére is gondolhat egyes esetekben, akinél ez érvényes, tehát hogy a férfi az úgy láthatja, vagy úgy gondolhat, hogy ez a lélektárs, a nő az nagyon is erős Isten hittel rendelkezik, és ez lehet az univerzum is, mindegy, hogy minek nevezzük. A lényeg az, hogy van egy hatalom, ami tőlünk, emberektől nagyobb, és ami ezt a tökéletes rendet, amit úgy hívnak, hogy univerzum, ezt működteti és fenntartja, és mindegy, hogy kicsodálnak, kinek hiszi, kit képzel maga elé. A lényeg az, hogy van ez a hit, és ez a lényeg, hogy ennek lenni kell, mert ez adja a magasabb rezgésszintet, ez automatikusan visz bennünket följebb, és őt is láthatóan ez, hát nem azt mondom, hogy elkápráztatja, de egyfajta melegséggel tölti el az, hogy ez a női lélektársnak egy ilyen erős a hite, ilyen erős a megújulási képessége is, például, mert hogy ez azt is hozza magával. És ami még eszembe jut erről a megújulási képességről, ezt úgy is mondhatom, hogy ilyen nagy a kreatív képessége. A kreativitás nem csak a festés, szobrászat, meg zeneművészet, meg táncművészet, nem ezt jelenti a kreativitás, azt jelenti, hogy meglátom-e a lehetőségeket az életben, képes vagyok-e a megújulásra, képes vagyok-e kifejezni azt, ami bennem van, és ezt kifejezhetem én így szóban, ahogyan én, kifejezhetem úgy, hogy csodásnál csodásabb kajákat teremtek a nulláról,
és nem azt, amit úgy látok, nem kifejezetten az már az egónak szól, amit úgy lehet látni a Facebookon, az már nagyon ego és nagyon nem az isteni lényünknek a kreatív megnyilvánulása, de minden ez az. Tehát a megújulás, a lehetőségek meglátása és megélése, ez beletartozik ebbe, amit itt látunk tehát az ő csodálatába, amivel lefelé a női lélektárs felé fordul. A nő részéről pedig hát a gondolataiban mindenképpen azok a családi gondolatai törnek fel benne, és itt most az jön, hogy amennyire az ő szüleire emlékezteti ez a másik. És bizony a lélektársi kapcsolódások nagyon sok esetben az apasebre, az anyasebre akarják felhívni a figyelmünket, annak a gyógyításának a szükségességére, és olyan, mint hogyha most ebből a két lapból tehát így konkrétan így ez jelent meg előttem, ez a két könyv, amire pont így van felírva, hogy apasebb meg anyasebb, és azért is mondtam ezt. Tehát, hogy azok a családból hozott minták, amit ő benne ez fölébreszt. És ezt, ha párkapcsolatról van szó, ha munkatársiról van szó, ha szülőgyermekről van szó, mindegy. A lényeg az, hogy vannak olyan karmikusan hozott örökölt mintáink, amelyeket egy másik személy elkezd csúnya szóval triggerelni, elkezd nyomkodni, újra és újra föltépi a fájó sebet bennünk, és ezt csinálja a női lélektárs szerint vele a férfi, de megnézzük akkor, mit jelent itt a váratlan öröm. És a házra is kérek. Egyes esetekben jelentheti ez, hogy ezeket a régi sebeket, hogy mire vágyott ő mondjuk gyerekkorában, a női lélektárs, mire vágyott gyerekkorában, és akkor erre emlékezteti, ahogyan elmegy újra, és ahogyan viselkedik a férfi lélektárs, ahogyan nem tér vissza. És itt újra és újra megjelenik, ez itt kifejezetten azt mutatja, hogy nem kellemes, amire őt emlékezteti. Legalábbis így összességében nem olyan jó érzés nekem, mint itt, amit éreztem. Tehát itt nagyon is ezt a csodálatot érzem, itt meg ezt nem túl jó érzést érzékelem, nem is tudom megfogalmazni. Nem annyira szörnyű, csak az, hogy inkább kellemetlen, amit ő benne kivált érzelmileg, mert valahogy emlékezteti azokra a dolgokra, de nem is biztos, hogy ez tudatosul. Na és akkor ehhez kell az önmunka, hogy hogyan tudatosítjuk ezt magunkban, hogy mitől érzem én kellemetlenül magamat, vagy mitől vagyok ennyire feldobva. Ezt mind-mind ki kell elemezni, miután már jó kiörömködtem magamat, tehát nem ott rögtön, hanem ha kiörültem magamat, akkor utólag is lehet megnézni azt, hogy miért voltam én ennyire boldog, mi okozta ezt számomra, és akkor abból meg lehet fejteni azt, hogy mi a jó nekem, és megnézzük akkor, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt, miután már így az önmunka részét is végigbeszéltük, tehát hogyan éreznek egymás iránt ezek a lelkitársak. Kettőt kérek ismét, kettőt a férfi részéről először, hogy ő mit érez a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát ezért volt ott az előbb ez a nagy csodálat. Hát azt éli meg
hogy olyan kevés ehhez a nőhöz. Tehát amit az előbb éreztem, azt a hatalmas csodálatot, tehát azért, mert ő nagyon kis nyuszifülnek érzi magát ehhez a lélektárshoz képest. Na nézzük itt akkor ezt a veszteséget, hogy miért éli meg ezt. És a kevés pénzt is. Tehát nincsen elég önbizalma ahhoz, hogy ő megérdemelje ezt szerelmet. Hogy ugye az elején kijött az, hogy ő az érzéseire próbál fókuszálni, amikor egyedül van, de ott is az jött ki már a legelsőnél, hogy bizony-bizony még azt sem meri megengedni magának, hogy ő arra fókuszáljon, és itt megint az jön ki az érzéseinél, hogy hát én olyan kis bogár vagyok ahhoz képest, hogy ez a gyönyörű madár milyen, ez a gyönyörűség, amit ő elképzel a másikból, hogy ő még érezni sem mer azt, amit érez, pedig nagyon mélyen érez, és újra feljön benne, ugyanakkor megmondom, hogy nagyon lebecsüli magát. Több oka lehet ennek, alapvetően, mint ahogy szoktam mondani, a mérlegeknek, és akkor megint mondom, nem csak a mérleg nappal rendelkezőknél, sok-sok embert érint ez, nagyon sok minden más is beletartozik, de akinek ez így a mérleg dominanciája van, azok bizony nagyon is hajlandók, és önként hajlandók megfelelési kényszerbe vonulni, csak azért, mert nekik ez nagyon erős. Viszont ez is lenne az élet feladatuk, hogy megtalálják itt a kiegyenlítődést magukban, mert hogy ugye az ellentét páruk a kos, és a kos azt megtör, és ő egyedül is képes mindenre, tehát hogy ő egy mérleg dominanciás embernek az a legnagyobb feladata, hogy ő megtalálja az egyensúlyt az én vagyok, és én mindent is megérdemlek, meg én nyuszifül vagyok, és hagyjatok engem szenvedni egyedül között. És akkor megnézzük a női fél részéről azt, hogy ő mit érez. Hát ő láthatóan csak a kettejük között meglévő távolságra miatt panaszkodik, mondjuk így, illetve lehetséges amiatt is, hogy be nem tartott ígéretek, de mindjárt megnézzük, hogy a levélre mi jön. A levélre. És a katonatisztre is kérek. Itt igen, tehát az, hogy a távolság, hogy nincsen, hogy nincs közöttük nagyon kapcsolat, vagy nem olyan, amilyennek ő gondolná, fél attól is, hogy ez egy ilyen végleges állapottá válik, fél attól, hogy ez a lelki eltávolodás, ez mély szorongásba vált át, és mély depresszióba, amiért folyamatosan akadályoztatva van az ő kapcsolódásuk, de itt azt tudom javasolni, hogy a női fél, a női lélektárs az ne a félelemre és a egyebekre fókuszáljon, hanem arra, hogy ő kezdjen el, és ezeket a saját negatív megéléseit dolgozza fel, hogy miért van, mert, mint az előbb is látszott, vagyis az előbb is kijött ott, hogy ő neki ezzel apasebb és anyasebb problémái vannak, tehát ilyen blokkjai lehetnek, amit érdemes lenne feldolgozni, aminek hatására meglátná tisztán ezt a férfit, vagy hát igen, a férfivel jelölt szemét, meglátná tisztán önvalójába, és látná azt is, hogy miért van benne ez az áldozat szerep, jobban megérteni őt, és itt nagyon fontos az, hogy megbeszéljék és megértsék egymást, és
És bár ez a világ nagyon nem ennek kedvez, és hogy beszéljünk, és élőszóban beszéljünk, és élőszóban találkozunk, és élőszóban mondjuk ki, és ha nem hajlandó jönni a másik, az azt jelenti, hogy ő nem akar bennünket. Ezt így, és ezt is el kell ismerni magunkat, és akkor ide az elutasítástól való félelem elengedése, amit csinálok ingyenes, ez pont erre vonatkozik, hogy amikor olyanokra várunk, aki akár éveken keresztül nem jön, mert, és mindegy, hogy mi van a pont után, az azt jelenti, hogy mi félünk attól, hogy valaki, vagy ő elutasít bennünket, és nem merünk ezzel szembenézni, és bizony ezen dolgozni kell, és ezért is csinálok, hogy látom, hogy nagyon sokan szenvednek ebben, és látom azt, hogy nagyon sok mindenkinek ezzel dolga lenne, csak nem tudja, hogy kezdjen bele. Ezért ingyenes, ezért csak regisztrációhoz kötött, ezért csak itt lesz majd elérhető egyelőre, és itt is ez egy megoldási út lehet, biztos van több is, de ez most itt az érén szemről ennyit tudok tenni. Na megnézzük akkor, hogy mi várható ebben a kapcsolatban. Mi várható ebben a kapcsolatban a következő 1-2 hétben? Mi várható ebben a kapcsolatban a következő 1-2 hétben? Mi várható a kapcsolatban a következő 1-2 hétben? Hát, elképzelhető, hogy a női lélektárs, a női lélektárs az képes lesz maga mögött hagyni ezt a eltávolodást, vagy ezt a távolságtól való félelmet, de az is lehetséges, hogy emellé még az is társul, hogy kicsit megnő az önbizalma. Hát remélem, hogy jön azért erre az elengedés kurzusra azért, de itt mindenképpen látszik, vagy pedig az égi hatások, az égi energiáknak is köszönhetően, hiszen most ugye a vasárnapi telihold is az elengedésre fókuszál, tehát a következő 1 hónapban biztosan ez lesz a fókuszban, és még utána is, mert ez ráadásul egy fogyatkozásos hold volt, tehát még a következő néhány hónapban is ezen lesz a hangsúly, hogy az égi energiák is ezt támogatják, és akkor itt a tolvajra kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Talán a találkozások sem lesznek olyan rosszak, vagy rossz ízűek, mint ahogy eddig volt közöttük, vagy ahogyan most gondolják pillanatnyilag, hogy nem lenne jó, ezért, meg ezért, de mégis egyszerűen jól alakul. Még a katonatisztre kérnék szépen. Bizonyít azért nagyon fontos lesz majd az, hogy az elengedés, az energetikailag más rezgésszintre kerülés, más energiaállapotba való kerülés hatására bizony az érzelmek megnyilvánulása is másképp alakul, másképp lehet, és ezért mondom, hogy már az egyik félnek is jó, hogyha dolgozik magán, mert az a másikat is emeli, ha tényleg van közöttük kapcsolat, energetikai kapcsolat. És ezt nem mi döntjük el, mert hogy ehhez nincsen nekünk műszerünk. És amikor azt mondjuk, hogy érezzük, akkor az nagyon sok esetben az egónk érzi, de majd erről ezekben a 2 hetente lévő elengedés élő közvetítésekben fogok beszélni, hogy ezek hogyan játszadoznak velünk.
és érzelmeinkkel, és az egész életünkkel, és ilyenekről is beszélek majd, mindenféléről. Szóval itt náluk lehetnek változások, és mondom, az energiák is támogatják ezt. Jó lesz ez. Jó lesz ez, csak legyen hozzá hitünk, kitartásunk, türelmünk mindenkinek. Én kívánom, hogy ez így legyen, és köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót is, és a többit is. Köszönöm, ha feliratkoztok, ha még nem vagytok feliratkozva, ha megírjátok kommentben azt, hogy mit gondoltok, annak is örülök, és köszönettel fogadom, illetve a leírásban megtaláljátok akkor az elengedés élőt hétfő este, regisztráljatok, én mindenkit szeretettel várok, és amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!